Igen. Pályán Varga Szilárd fogatát láthatjuk Skóbrics Imre Lovasklub színeiben, segédhajtója Bokor Barbara, Urai Újfaluból érkezett a fogat, a lovak Márti és Jászmin, 2004-es és 2011-es születésű szürke-lipicai kancapáros, Sziláki kocsiban hajt a versenyző, melyet Leitert Henrik készített. A lovakon Könnyű Magyar Hámbosnyák Zoltán kezemunkája, a fogat fenntartója Varga család, támogatója a TIA 2002 Kft. A hajtó a 2014-15-ös évi megyei bajnok, a 2016 májusi Hódmezővásárhelyi állattenyésztési kiállítás lipicai fajtában díjazott lovak vannak a fogadban, Márti Elit, Jászmin pedig első osztályú minősítést kapott. Varga Szilárd fogatát láthattuk, 174,2 időeredménnyel, alapidőn belül, verőhiba nélkül, hibátlanul teljesítette a pályát. Most 10 perc szünet